Az utolsó, az első részben nem fejeztük be még Fehér Laura kérdéseit. Hogy akkor mit választanák magamnak, valami különleges képességet, mi lenne az? Szóval, ahogy említettem, a halhatatlanságot mindenféleképpen elkezdtük mondani, hogy igen, megszület a gyerek, készülődik az életre, tanul kopiról a szülőktől, boldog a saját módján, mert nincs más választása. Még nem is tudja szegény, hogy mi vár rá. Aztán felnevünk és keressük magunkat az életben. Aztán pedig megöregszünk, és fájhat, szerintem fájhat, hogy mennyi évet elpazaroltunk ezzel a hajszával, hajtással. Szóval a halhatatlanságot azért, hogy majd ezután jönne a boldogság. Érted? Mikor már megérettél, elérted a céljaidat, elhelyezkedtél az életben, no, akkor most már lehetünk boldogok. És akkor így el tudom képzelni, hogy igen, idősek, vagy esetleg, ha már képesség kérelemre legyen a halál, ugye, hogy a vég, hogy valaki már belefele, már sok vagyok már. Én szeretnék elaludni például, de mondjuk fel lehetne költeni vissza. Ilyesmi. Köszönöm, Laurácskám. Szívem. Na és akkor jönnek a többiek, akik majd aztán írtak. És Zsuzsikám, a te kérésed is életem jött, hát én ezt nem értem, a YouTube nem mutassa a kiírt posztot mindenkinek. Nem dobja fel, nekem is különben úgy van. Réka Reményi. Ha egy tanácsot adhatnál a jövő generációnak, mi lenne az? Szóval, ha csak tanácsolható, akkor elsősorban ne hagyatkozzatok, ne az legyen az első, hogy külföldre menni, élni. Ne az legyen az első. Mikor már befejezted a sulit és így, és akkor mindenkinek ott van a fejében, hogy mehetek külföldre. Ugye körülöttünk vannak az államok, miért is ne? Ő is volt, ő is ment, ő is ott van. Először is fokuszálódjunk a saját, mi volt ez? Saját államunkban, saját
mindenki kirohan, vagy a nagyobb része, akkor elveszik az államot, szóval a hazát. És akkor persze a másik, ja, nagyon lényeg, hogy félek attól, hogy elfelejtünk egymásra odafigyelni, azért ne vesszen ki, vigyázzatok erre, hogy ne vesszen ki az a érték, az emberi érték, hogy odafigyelünk egymásra, mert bizony vannak már a munkahelyemen is ilyen észlelem, hogy bizony 23-24 éves kolléganő nézeteltérések keletkeznek abból, hogy nem hallgatta meg a másikat, mikor beszél. Szóval én nem értem, de egy olyan, nem mindenki persze, neveléstől is függ, és életmódtól is függ, hogy van az a gyerek. De attól félek, hogy érted, beszélgetés, az megyen beszélgetés, ő rád is néz, de később kiderül, hogy ő meg se hallgatta, el van foglalva a saját gondolataival, mi alatt rád néz. És azon gondolkodik, amit már ő vissza akar neked erre argumentálni a szövegre, a kommunikációba. Ez nem ez egyoldalú csak. Szóval beszélgetek, ő meghallgat, és erre reagál. Érted, én így? Szóval, hogy legyen még fontos a embertársa, legalább azon a szinten, hogyha már egyszer kommunikáció alakult ki köztünk, beszélgetünk, akkor megadjam azt a tiszteletet neki, hogy meghallgatom, amit mond, és nem csak bejátszom ezt. Szóval ez jó lenne. Édesem, ez a kettő szívem, a többit rátok bízom. A generációra nagyon reménykedek benne, hogy egy jobb világot hoztok nekünk. Nekem már nem, de az unokáimnak, a fiaimnak majd, ha már én nem leszek, ugye, ők is benne vannak ebben a pakliban, hogy legyen már jobb világ, még a robotokkal is, de legyen már
is nagyon szeretem. Már évek óta követem őt persze. Azt lehet mondani, hogy vele kezdtem el magyarokat nézni. Vivien volt az első. Lamirát is nézem szombaton, minden szombaton, nagyon örülök neki. Szóval most ezt a Marcsikát is, Marcsivel iratkoztam, és Marcsi ASMR-t is nézem. Ma, tegnap este is őre aludtam el az ő videójára. Úristen. És akkor Tomi, ha feltesz, vagy... Na, látod a férfi nevek. Nekem borzasztó a névmemóriám, ezt már tudjátok rólam, de hívják, úristen, hát mindig kommentelem most Spanyolországból. Hihetetlen vagyok már, ne haragudj. Egy pillanat, elhúzom megint ezt a videót nagyon. Szóval itt vagyunk feliratkozva mindenkire, nos, tessék, parancsolsz. Igen, itt vannak, szóval Hella Castiel, ez Nurzikánk, őt is nagyon szeretem, mindig többször visszatérek, persze. ASMR Hungary, a férfi ASMR, magyar ASMR-os, hát ismeritek őt, most a nevét nézd már, hogy nem jut eszembe, de mindegy. Szóval Tomi ASMR, Tomi Tuta, a csinos, ő is nagyon csinos, szép, csinos ASMR, magyar ASMR-osok vannak, lengyel ASMR, most sokáig rég nem tett. Hát persze imádtam Csabit. Nagyon remélem, hogy egyszer visszatér hozzánk Csabuci. Külföldiekből nézem ezt a Mana német. Mana ASMR, de utóbbi időben streammel, és a streamre nagyon jó aludni, az biztos. Szóval én mindenkire alszok, én beteszem, és nekem ez a most az jó, ez a hangulat fülemnél van, sem füles, hanem a telefon hangja, a repro, de halkra véve, hogy ez pont megfeleljen. És alszok, én nem tudom mit mutat, én nem tudom hogy néz ki a videóban, én nem tudom hogy mit mond sokszor, nem, hanem ahogy azt mondja, tökéletesen eladta. Szóval ezek, na és akkor persze, szerintem kevés van. Kevés ASMR-os van most Magyarországon. Vagy lehet, hogy nekem nem dobja, én így most nem nagyon keresem, mert örülök, ha vissza tudok írni a kommentjeitekre, és de ha feldob valakit, persze nyugodtan. Ha jó a hangzás, nem úgy, mint nálam, ugye? Köszönöm szépen, drágám, a kérdésed. Lajos, úristen, fütyülsz. Lajos nagy. Lajosom, rég nem láttalak.
hogy valakinek például Maria Gentle Whisper 2,5 millió követője, és a videóját, most a frissen kiadott videót megnézi még a 300 000 is. Az annak a töredéke a feliratkozóknak. Én tudom, hogy közben nézve vannak a régiek, éppen nincs ott mindenki, de ez így megáll. És akkor úgy mondom, hogy egyszerűen nem, hogy abba tartsa magát, de szinte megállt. Szóval nagyon nehéz áttörni, van egy olyan érzésem, és nem csak magamról beszélek. Szóval, hogy nehéz áttörni. Egyszerűen mindenkinek rá kell jönni, hogy milyen taktikával fogja meg a nézőt, mert hogy kell taktikázni. Ez már nem úgy van, mint mikor én kezdtem például, hát még akkor, mikor Vivienék kezdték, ugye? Szóval ez már nem azon a szinten van. A mai alkotók, hát mondjuk én megmondom őszintén, én nem értékelek olyan videót, ahol látom, hogy odaülök és bármit most elkacagtok, kopogtatok, az ne várjon nagyon nagy nézettséget, ugye, hogy elnagyázva, mert jó, hogy rákészülni, ugye, megadni neki a tiszteletet azzal, hogy készülök, odafigyelek, vágás, és a többi dolgozok vele, az benneteket tisztel meg az alkotó azzal, hogyha beleöli azt a munkát, ugye. És akkor persze, hát én keveselem a magyar alkotókat most nagyon. Rengetegen abba hagyták. Keveselem. Nekem ez kevés, hogy magyar, ugye? Kevés. Úgy gondolom. Mindenki a sajátját, a lassacskán rájövünk, hogy kinek mi felel meg a nézőnek, mi van elvárva. Én még mindig keresem magam, de magamnak köszönhetem, miért kellett annyira színesen kezdeni, ugye? De kevés, nagyon kevés, és az egyre kevesebb lesz. Annál
hazugságot, minden ember követel hibát. Szóval meg lehet bocsájtani ilyen félrelépést is. De úgy, hogy érzed magadban, hogy a partnered ezt kilendülés, van rá oka, részeg volt, vagy éppen annyira rosszul voltatok, van, hogy manipulálták, például olyan is lehet. Szóval meg tudja magyarázni, és téged megnyugtatni. De a lényeg, hogy mindkettő oldal úgy érezze, hogy igen, ez hiba volt, de ebből tanultunk mindketten. Szóval van, persze, hogy így lenne a legjobb. Hát régen, a régiek, még az előttem lévő generáció, miért éltek gyönyörűen 60-70 évet, egész életüket élték együtt, és nem volt ennyi vállás, sőt, avval büszkélkednek már most, hogy ennyi meg annyi éve ő volt az első és az utolsó, és így. És el tudjuk képzelni, mennyi megbocsájtás volt ezekben a házasságokban. Valaki 50-60-70 évig egyetlen egy partner, és ez gyönyörű. Szóval én így képzelném el az életet, hogy vannak hibák, akadályok, kompromisszumok, amik majd erősítik azt a kapcsolatot. Persze, nem kell mindjárt feldobni, felugrani. Nekem muszáj volt, mert éreztem, hogy ez nem fog változni. Egyiknél sem. Nem változott volna, és akkor, ha én nem döntök úgy, hogy elég volt, akkor a fiaim is szenvedtek volna még többet. Úgyhogy igen, ki kell érezni, és mondom, a legszebb az lenne, ha éveken úgy, mint a régiek voltak, hogy megbocsájtunk egymásnak, megtörtént, én is követtem el hibát, te is követtél el hibát, de minket egymásnak teremtett az Úr például. És akkor folytassák tovább, és annál erősebb a szeretet, hogy érzi az egyik a másikon, hogy látod, mennyire szeret engem, hogy még ezt is megbocsájtotta, de ha ő nem használja ki ezt a jövőben ellene, úgyhogy gyönyörű lenne így. Hát bizony, arra meg kell találni az igazit. Az igazit kell megtalálni. Nos, akkor ma ilyen szerelmes témák, kincseim. Szófikám, Gulyás, Szófikám. Elsős, sulis szerelem. Jaj! Első sulis szerelem. Szóval, hanyadikos voltam, lehet, hogy már meséltem róla, de nem baj. Volt a második osztályban is, vagy első-második osztályban is Péterre nagyon szerelmes voltam bele, de ez
és ő mindig így hátulról csak bemondta a tutit, és ült magának tovább csendben. Szóval nem volt szószágyár, nekem mindig is ellenszemes olyan férfi, aki szószágyár. Jobban tetszenek azok a férfiak, akik ki tudják várni, ilyen macsók. Ahogy kivárják is, na, sőt nem szeretik a sok beszélni. Na és ő ilyen mond, ez az Oli. Jézus, amikor nekem oda kellett mellé ülnöm, valamit dolgoztunk. Mikor így pár össze kell ülni, mert én különben osztálytárs lánnyal ülte, úgyhogy én nem tudom, minek ültetett oda a tanárnő mindenáron. Égtem, már nem csak a fejem volt vörös, már a kezeim is. De fájdalmasan szerelmes voltam belé, mikor azt vártam a legjobban, hogy kínszenvedés volt nekem. Beléptem az ajtón az osztályba, elmentem a tábla előtt, bekanyarodtam a folyosón a padok közt, a 3-as sort képzeljél el, és a baloldali végében van ő, én pedig a közepében, a végén. Szóval, és én úgy menjek el a padok között, hogy a fejem lebukva vagy máshova nézve, és innen pedig szaggatott a tekintete, ha tudtam, hogy néz. Szóval nekem volt olyan érzésem, hogy én is tetszek neki, de senki nem tett első lépést, sem ő, se én is. Sajnos semmi nem volt, semmi. Ahogy mondom, mennyit mondtunk? 6., 7., 8., jó, 3 évig kínlódtam, és már alig vártam, hogy menjünk már végre el, és menjek a középiskolára, és ne lássam már, hogy aztán eltűnt az érzelem, persze. És most nem hiszitek el, mikor kezdődött ez? 2 éve, mióta visszajöttünk Szlovákiába, így van, 2024. január. Visszajöttünk Szlovákiába, gyerekek. Elkezdtem vele álmodni, de olyan álmok, hogy nem is nagyon a szerelemmel kapcsolatos, de érzem a álmomban, hogy szeretem azzal az érzéssel, ami volt. De hogy vásárolunk együtt, közünk van egymáshoz. De jó lenne, ha látna ezt a videót is. Hát képzeljétek, hogy úgy érzem magamban, hogy nem befejezett, vagy megmagyarázott, vagy legalább annyi, hogy vajon tényleg jól éreztem, hogy neki is tetszettem. Ha találkoznák vele és egyedül lenne, szeretnék vele barátkozni. Én már ezt említettem nektek, és rengeteget álmodok vele, rengeteget. Én ráírtam az őt nem találom sehol. Ráírtam az unokatesójának, hogy mi van Zolival, hogy van. Nem írt vissza, úgyhogy
Szófikának van még kérdése, azt mondja, hogy az elektromos roller jó vagy rossz, hogy ne lenne jó dolog. Nagyon jó, hogy kitalálták, jó, de kellene nekem is. Akarok én is venni, mert nagyon messze van a busz megálló. Nagyon jó, Szófikám, hát mi ilyet? Persze, hogy nagyon jó. Lehet, hogy arra akarsz kitérni, hogy szaklod-e így a járdán. Nem mondanám, hogy mondjuk nekünk nincsenek járdák itt a faluban, hanem csak ez az út van, ugye, és haladnak is mellettem a rolleren. Szerintem jól betartsák a távolságot. Nincsen vele így gondom, de nagyon jó, hogy kitalálták, mert hogy ne, hát ez fölösleges, az a menés. Az már fölösleges, az éppen ideje volt valamit a járókelőknek is kitalálni, hogy főleg a fiataloknak persze, hogy ne bicaj legyen az egy konstrukció, amit elhelyezni kell, meg sok vele a kén, nagy, ugye minden, nem mehetsz bárhol vele, de a rollerrel. És akkor még jobb lenne, hogyha ezeket a cipőket, amilyen így kerek van, még minőségében csinálnák és kitalálnák, hogy egyértelműen támogatom ezeket a dolgokat, mert már a következő generáció szerettek az időtöket. Nagyon remélem, hogy mindenki egyszer átér, de a nagyobb része, akik normális körökben nevelkednek, hogy szeretitek az időtöket, nem elpazarolni, és legyen értelme, de és akkor annak pedig már tényleg nem sok értelme van, tudom, hogy kell a séta, az egy másik dolog. De hogy te most busztól sietsz a pontra, a parkban például ott van a találkozó, és alig várod, hogy ott legyél, és most nem akarsz taxit fizetni ezért, de viszont még jogosítványod sem van, és a pizzája rengeteg a kín, akkor felfogod a rollert, és ott lehetsz. Egy órás utat lerövidítesz 10 percre, 15-re. Nem. Csak nagyon vigyázzatok vele, nagyon vigyázzatok azért, mert hát persze ugyanaz, mint a motor vagy az autó, hogy köszönöm szépen, drágám, a kérdésre. Szerintem te Szabolcs leszel, csak kiadta a betűt és a betűt. Szabolcs. Mi az az étel, amit legjobban szeretsz elkészíteni? Na, elkészíteni, szóval nem enni, hanem elkészíteni. Én nagyon nekem, igen, hát mondjuk a sült kacsa, így mikor egyben sütük a húst, és bepálcolni, és fólia alá, és sütőben süssük. De a kacsát, de hogy most ne csak, én mondjuk mindent meg szeretek, én szeretem azt is, ha van időm, és alapanyag hozzá, akkor én nagyon szeretem a kihívást.
így receptek és minden. Tőle is rengeteget főztem. És akkor én ilyen nagyon-nagyon pepecselős kajákat szerettem. Nekem ez jó volt. Szóval a főzést tud ki is kapcsolni. Nem csak úgy főzök mostanában, igen, de hogyha megvan rá az idő, akkor relax egy főzés. És nyugodtan el lehet készíteni még 5 rangú menüt is egyszerre egy óra alatt. Szóval amit én legjobban szeretek készíteni, mondjuk a sült kacsán halat például, amit pácolunk, spékelünk, bepecselünk, vagdalunk rá valamit, színezünk, köretet még mellé, és akkor ez nekünk megsül, és mikor kiveszem, meglepetés, a színe, a illata is. Lehet, hogy az véget, mert igen, mint egy ajándék olyan ez, hogy nyersen beteszed, nincs még semmi illat, semmi, odahagyod, becsukod a sütőajtaját is. Egy fél óra múlva elkezded érezni, és megkukkantod, és már az lesz, amit elterveztél. Ugyan sütőben sült húsak, jó is az bizony. Szófikán megint, hogy mi a befolyásod a mai tinikről? Ja, biztos a véleményem, ugye? Mai tinik. Ja, lehet, hogy így is lehet mondani, na mindegy. Szóval a mai tinik. Hát említettem ezt a koncentrációt, a kommunikációt, de nem mindenki egyforma, hogy amikor a buszon utazok hazafelé vagy odafelé, alkalmamban, főleg a sulisak, ugye, jönnek már ezek a középiskolások, és van köztük egy lány, mindig ugyanaz a csapat ül, és szeretem hallgatni őket, nagyon szeretem hallgatni, hogy ott milyen a gondolkozás is így. Nagyon okos az egyik lány közöttük, és ezt ő tudja is, és ezért nagyon hangosan mondja a dolgát. Okos, így talpra esett, és látszik, hogy érdekli minden. Hát, felnézek a mai tinikre, ezt már említettem valahol, de mindegy. Ez a hangosság, ez nekem nagyon új, hogy nincs egy kis szerénység azért, de vannak, akiknek megint meghúzódanak, szóval nem lehet egy kalap alá mondani az egészet. Mindig is voltak, akik túl hangosak, de az biztos, hogy ilyen okosan az én tini koromban nem nagyon hallottam ennyire okos, talpra esett hozzászólásokat. Okosak, nagyon okosak a mai tinik. Nagyon-nagyon okosakat, persze, meg van megadatik rá, ugye, megadatik az internet és így. És már szerintem a vérükben van ez, hogy érdeklődjünk az élet felől, mert ne legyünk elmaradottak,
is volt. Ez volt Barbara, várjál csak, én csinálok itt hogy amúgy jó napot, milyen nyelvek, melyik a kedvenc versed, használhatnál magadnak, a tanácsot adnál, alkotó, mi a véleményed a mai tartalomgyártók, hiszen a második esélyben, suli szerelem, az elektromos roller, mi az étel, amit szeretek, mi befolyásolatini körül megvannak, képzeled. Szóval még Zsuzsika, köszönöm drágám. Miért nem nyitod meg rendesen, elnézni? Zsuzsika sütőnékós a szívem nekem. Mi a helyzet a szomszéddal? Persze, ha lehet rá válaszolni. Először erre a szomszéd gyerekekkel az a helyzet, végül a kamerák, képzeljétek, hogy én meglepődtem, hogy kábellal töltődik, ugye? Nos, ennek úgy is kell lennie. Szóval benti, beltéri kamera, nem kültéri, vagy hogy mondja. Jó, feltettük az egyiket az ablakba belülről, Berlinén, felfúrtuk, és a másik fent van nekünk, én ezt arra használom, hogy mikor a fiam már fent van, fenti szoba, ez ilyen cigisző, kávézó szoba, ugye, és ott szoktunk kávézni, és mikor a fiam éppen itthon van, akkor én megnézem őt munkában, azon a kamerán elmegyen odáig is a szignál. És akkor felhívom, hogy már fent van, akkor gyere, már értem az autóval. No, de a szomszéd gyerekekre úgyhogy hát most én megismertem egy szomszédot, egy férfit, idősebb férfit, és sokat utazunk, mikor ő megyen, és szokott járni Pestre, és így beszélgettünk a buszon. Hozott nekem lekvárt és ilyen maradságok. Na és akkor ez a Péter bácsi azt mondta, hogy ezek a gyerekek nagyon félnek tőle. Én panaszkodtam róluk, mikor dobálták az ablakot, hogy azért az már mégsem. Na majd én adok nekik, azt mondja. És állítólag azt mondta, hogy rokkon fogta őket. Ismeritek Judit nénit? Nos, akkor nagyon vésétek a fejetekbe, hogy azt az asszont, azt a család, azt a házat békén hagyjátok. Szóval van már nekem itt védelmező, hál' Istennek. Meg is köszöntem neki persze. És azóta nem mondanám, hogy így támadnak, de mostanság én nem tudom, mikor jön már a fagy. A fagy hidegkel, hogy maradj már bent. Mostanság rugdossák a labdát megint, hát szóval ez. De a hideg, a jég, ami jön Szibériából, az lesz az én kedvenc időszakom. Olyan csend lesz a faluban, a ház körül, hogy még délután is videózhatok, ha éppen itthon leszek, akkor hazajövök. Csak legyen már jég, hideg, -fok, hogy érezze már végre ő is. Szóval ez van a szomszéd
valamikor közönség találkozó, de én nagyon szeretnék, és kolléganőkkel is annyira szeretnék találkozni, persze. Közönség találkozó bizony. Hát ez biztos nem télen, de igen, nagyon jó lenne. Kedveseim, nagyon jó lenne. Én készülök rá, hogy egyszer megcsináljuk, egyszer legalább. És akkor találkozunk valahol Magyaron, lehet, hogy Pesten, szerintem az lenne a legokosabb. Kincsem. Majd megbeszéljük szívem. De én nyitott vagyok erre, hogy ne. Kincseim. Hogy érzed magad? Nem érzed magad magányosnak? Nem, szívem, Zsuzsikám. Képzeld el, hogy egyszerűen én most, hogy emberek közé mentem ki, ugye mindig, ahogy elköltöztünk, kintbe voltam ide zárba, és nekem így volt jó, Isten. Nekem mostanság sok az, hogy ugye mind, amint említettem, a kommunikáció, most őre is adok, meg kell hallgatni az ő élményeit. Különben azt észrevettem, hogy az emberek nagyon szeretnek, ami változott, ha már beszélgetnek, mindez az öreg szomszéd. Ugyanúgy az unokatestvéremmel találkoztam a buszon, úgyhogy